Sziasztok! Ma egy olyan világbajnokságban veszek részt, ami autókról szól, és Legóval jeleníthető meg. Mint látjátok, hát tele van ez a stadion emberekkel, mert ez a világbajnokság, ami este 23 órakor indul. És hát, hogy közöljem veletek, ez nem egy régi világbajnokság, hanem ez egy egészen új. Hát, hogyha most megnézitek, akkor ti is tudjátok, hogy mi van. 2024. január 1-je. Ezért most akkor azt mondom nektek, hogy kezdjük is ezt a videót, és nézzétek meg, hogy milyen lesz ez a világbajnokság. Sziasztok! Én nagyon örülök, hogy veletek vagyok, és most bemutatom szépen sorba a neveket. Ő itt Novell Zoltán, ő nagyon ügyes volt eddig is a gyakorlatokon. Ő itt bent éppen ül, Novell Zoltán Dokker, ő is nagyon jól teljesített, harmadikan a tantóba. Ő itt Dorrel Morel, és ő is jól teljesített negyedikként. Ő itt Novell Zoltán, ő itt elsőnként teljesített. És most nézzük is meg a főnyereményt azonnal, hogy ki lesz. Ahogy itt látjátok, itt a főnyeremény. Ez egy helyből felszálló repülő, nagyon jól működik, és mindenki ezt szeretné. Vannak rajta különböző gombok, a végén elmondjuk, hogy mit jelent, és ahogy látjátok, most kezdjük is a versenyt. Látjátok? Ez lesz az első nehézség. Az első nehézségnek az a lényege, hogy ki tudja messzebb eltolni ezt, de hogyha nem is tolod el, akkor nem baj, de hogyha két ember ugyanannyira messze eltolta, akkor egy utolsó menet még jön. Utána majd meglátjátok a többit. Mehet! Most Novell Zoltán megpróbálja az első menetet. Novell Zoltán a sarkát tudta egy picit eltolni, és leesett a kék kereke. És a kereke, sajnos. első kereke leesett, de nyugodtan meg tudjuk javítani. Most jön Novell Doktor a kis hajójával. Novell Doktor nagyobbat tudott ütni, mint Novell Zoltán. És most jön Dorrel Morel, aki eléggé béna kocsival van, mert ezt már 2 éve nem használjuk. Bú! Oszta! Dorrel Morel eddig a legnagyobbat lökte. Most jön Novák Lallel. Neki 2 éve nem gyártak ilyen autót, ahol felturbozta. És most öltöző. Hé, ugyanolyan erősségű, ugyanolyan jól ment, mint Dorrel Morelnek. Vagyis ők ketten még egy körte mennek. De elsőnek Dorrel Morel. Jaj, Dorrel Morelnek ez most rosszabbul sikerült, mint előbb. Zolánnak is rosszabbul sikerült, vagyis még egy menet van. Moller Roger és Zolán Loller nagyon versenyeznek egymás ellen. Hú, ez egy elég nagy lökés volt. Ezt előzre mondta. És ugyan ekkorát tudott ütni. Hoppá! Szegény Novell Loller leesett a motorjáról, ezért majd a végén mentői ápolást kap. Igen, de még egy menet van. Most már kezd kifogyni a benzin, most nem sikerült egy picit csatolni. Én most gyorsan beleütöttem, lelöktem az egyik majmom, sikerült egy nagyon pici millimétert tolnom, és így az első kört Novell Zoltán győzte. Jó!
mindjárt jön a következő forduló. Addig egy pici szünetünk van. Szerencsére Nobverzaller jól van, ezért mehetne tovább is a verseny, csak hát nem megy tovább, mert szünet van. Ezért most néha bemutatunk nektek egy kis készülődést, hogy hogyan készülődünk. Bíp, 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 bíp. Tüt, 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 tüt. Tüt, tüt, tüt. Tüt, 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 tüt. Tüt, tüt, tüt. Tüt, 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 tüt. Tüt, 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 tüt. Tüt, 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 tüt. Készen is van a felállás, és most kezdődik a verseny. Novák Zoltán jó nagyot ugratott. Jön, hajó-majó. Hajó-majó kiesett a játékból. Jön Dorról-Morról, ő is kiesett a játékból. Zalló-Món, ő is kiesett a játékból. Novák Zoltán nyert! Feladat. Felismeritek-e Harry Potterből a Ron Weasley karaktert Legóból? Írjátok le a komment szekcióba, hogy hol van és hol találtátok meg hogy. Eljött a nagy óra! Most van az utolsó forduló, és eddig Nobver Zolter és Nobver Zaller együtt holtversenybe állnak. És majd meglátjuk, hogy ki fog nyerni az Autó Lego világbajnokságon 2024 második hó 1-én. Hajó-majónak leesett a teteje. Majd megjavítjuk. Mindjárt szervizelünk. Nobver Zaller. Kezdődhet is a verseny. És megint Nobver Zollerrel az első élen. Ezért most meglátjuk, hogy ki fog nyerni. Szurkoljatok Nobver Zollernek, vagy Nobver Zolternek. Vagy Westernek, vagy Nobver Doktornek. Hát de ők már nem nyerhetnek. A játék lényege, vagyis a verseny lényege az, hogy ki autója tud messzebb gurulni, és kezdjük is. Eléggé messze gurult, de nem a legmesszebb. Hey, hátratolás történt. Ó, lel, épp hogy egyenlő. Hát, ez is egyenlő. Hoppácska! Így a verseny győztese. Nobver Zaller! Jéj! Felkapcsolnak a lámpák! Nobver Zaller! Nem lehet látni semmit! Felkapcsolódtak a lámpák! És egy fikaszit se lehet látni. Most lekapcsolnak a lámpák. Visszajön a eredeti fém. Na, köszönjük! De most jön a repülő bemutatása! És itt is a bemutatás. Nézzük csak meg. Egy picit miközben versenyeztünk, felturbozzuk. Ez a gomb, ez nagyon veszélyes. Aki megnyomja, az vagy kábítót rak magába, hogy a gép le tudjon magától szállni, hogyha túl sok a kolti volt. Ez azt jelenti, hogy kényszerleszállás. Ez pedig azt jelenti, hogy másokat meg tud ölni, hogyha nem szeretnéd, hogy lerepülő legyen. Ez pedig egy nagyon fontos, ezzel vizet tudsz locsolni a tűzre. Köszönöm. Na, ezennel véges a videónak, és persze bemutatjuk, hogy kik szerepeltek. Színész Novák Zalán!
Itt pedig videós és rendező Novák Zoltán.